Sziasztok! Ma különleges nap van, mert a kis és nagy szerencse bolygója egy napon indul előre, vagy lendül meg, mert hogy az egyik belép a kósba, a lendületbe, a másik pedig előre indul, és mivel ők a szerencse és a szerelem bolygója együtt, ezért arra vagyok kíváncsi, hogy hoz-e az életünkbe új kapcsolatot, vagy valami jó anyagi dolgot, és úgy gondoltam, hogy erről fog szólni ez a mai videó. 2 csoport van, 1-es csoport és 2-es csoport is. Először az anyagiakat nézzük meg, tehát akik az 1-es csoportot választják, most azok számára megnézzük, hogy anyagiak terén ez a nagy energia változás, ez mit hoz a következő néhány hétben, mert nem kicsit több mint egy hét múlva együtt fognak, vagy szoros fénykapcsolatba fognak kerülni, ami még plusz löketet adhat neki, plusz energiával töltheti meg. Úgyhogy most csak azt nézzük meg, hogy akik ezt a csoportot választották, számukra anyagiak terén a következő bő egy-két hétben mi várható, hogyan alakulnak az ő dolgaik anyagiak terén az új, ma induló energiák hatására. Ez a kérdésünk, hogy hogyan alakulnak a dolgok. Akik ezt a csoportot választják, számukra jó, látható. Látható, hogy kijött a korongok 9-ese, a nyereség lapja. A másodikként kijött a botok 7-ese, a bátorság. A harmadikban a botok 10-ese, itt a elnyomás lapja. Aztán a korongok 5-öse, itt a gyötrelem, és a botok hercege. És amit ez alapján én látok, hogy ugye első lapként a nyereség. Benne van ebben a következő időszakban az, hogy valamiféle nyereséget realizáljatok, mert korongok ráadásul, tehát az anyagi síkon, az anyagi világunkban megéljetek valamilyen nyereséget. Ez lehet pénzügyi nyereség, lehet a munkaterületén, de lehet valami olyan nyereség, hogy a tudásotokat tudjátok bővíteni, a képességeitek változnak, nőnek, gazdagodnak, bővülnek, bármi lehetséges, különösen akkor, hogyha némi bátorságot is mellé pakoltok, és nem a bezárkózást és a védekezést választjátok, hanem az előre nyomulást, mondjuk így. Tehát, hogy nem vágyom a jó szerencsét, állapotot, hanem ha van olyan dolgotok, életterületetek, ahol szeretnétek, vagy már dolgoztok is bizonyos ügyeken, amiből mondjuk valamilyen ilyen anyagi hasznot reméltek, akkor oda lehet nyugodtan tolni az energiát, mert most azt mutatják a lapok, hogy jönni is fog. Lehetséges olyan, hogy közületek néhányan olyan elnyomás éltek meg, ennek következtében olyan negatív energiákat is, amit itt gyötrelemmel jelöl a lap, hogy ez visszafog benneteket, hogy nem mertek beleállni abba, amit ti gondoltok. Például itt gondolok olyanra, hogy van nektek ötletetek arra, hogy mit lenne jó csinálni, de tudjátok, hogy mondjuk a környezetetek ezt nem venné jó néven, ők nem így gondolják, és ahhoz szoktatok, hogy nem szoktatok ellenük menni, viszont bennetek ott van a biztonság, a bizonyossága annak, hogy de ebből tutira jó lesz. Na most, ha van egy ilyen érzésetek,
akkor itt a botok hercegével azt mondják, hogy hallgassatok erre a belső tűzre, figyeljetek rá, mert az is ide vezet benneteket. És lehet, hogy itt ebben az esetben ehhez kell a bátorság, hogy feladjátok akár több éves megszokásotokat, vagy akár évtizedes berögződéseteket, és mondjátok azt, hogy igenis én merek hallgatni az én belső hangomra, én merek odafigyelni arra, hogy mit súg a szívem, mit súg a lelkem, mit súg a belsőm, és merek élni, és mondom, tehát mostani energiák ennek adnak kedvező hátteret, hogyha ti bennetek ez a bátorság, ez lángra kap, és mertek élni vele. Hát látjátok, hogy az 5 lapból 3 botok, tehát mindegyik azt mondja, hogy gyerünk, menjünk, csináljuk. Nem baj, hogy ellenetek vannak, nem baj, hogy esetleg a belső kisítőséged is ott van, és megszokásból működne, de hát te simán le tudod győzni, hiszen ott van benned ez a tűz is, és ha ez is ott van, akkor egy kicsit kell neki teret engedni, és akkor onnantól kezdve ő már magától lángra lobban, és meg tudja hozni ezt a nyereséget, amit a korongok 9-ese jelent. Egyébként ugye az a függetlenség is lapja is, amikor valaki úgy tudja intézni a dolgait a világban, hogy biztosítja számára az anyagi és mindenféle függetlenséget, hogy nincs rászorulva arra, hogy ő neki mások, hogy őt mások hogyan támogatják, vagy ilyesmi. Jó, tehát akkor számotokra ez a tanács érkezett. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogy megnézitek, és megnézzük, hogy akkor a 2-es csoportot választóknak anyagi terén mit mutatnak a lapok. A 2-es csoportot választók számára mit mutatnak a lapok a következő egyhetes időszakban, bő egyhetes időszakban a 2-es csoportok választóknál a jelenlegi energia meglódulás, a pozitív, szerencsés energia lódulás, az mit eredményezhet számotokra, ezt nézzük meg most. Hogy nektek mit mutatnak itt a lapok. Kicsit másképp indul, mint ahogy az 1-es csoporté. Viszont nagyon-nagyon pozitív. Közületek sokan lehetnek abban az állapotban, hogy hátba szúrták, vagy úgy érzik, hogy ők most egy olyan helyzetben vannak, mint amikor hátba szúrják az embert, mint amikor belerúgnak, szóval amikor így nem szépen viselkednek vele. Mert ugye itt a kardok 10-ese van, a főpap, uralkodó nő, kelyhek 10-ese és a halál. Az 5-ből 3 nagy arkánum, tehát számotokra a sors, az élet egy olyan helyzetet, vagy olyan előrejutást tartogat, itt a következő bő egyhetes időszakban, amit úgymond meg van írva, aminek sorsszerűen meg kell történnie. De úgy kell megtörténnie, hogy ennek a végeredménye majd egy nagy átalakulás, egy nagy transformáció lesz. És ez egy olyan típusú átalakulás, amit a főpap vezényel le. A főpap jelenti egyrészt azt, hogy milyen a lelki beállítódás, jelenti azt is, hogy ez egy törvényileg hitelesített vagy szentesített kapcsolatról van szó. Anyagi síkon is van ilyen kapcsolat, például egy munkaszerződéssel szentesített kapcsolat, nem csak egy olyan segítünk egymásnak dologról van szó, tehát olyat is jelenthet. És az uralkodó nő pedig biztosítja azt, hogy ez bizony
ki fog fejlődni, ki fog virágozni. Lehetséges, hogy mondjuk nem egy hét alatt, mert az uralkodónő nem egy kapkodó valaki, többnyire ilyen 9 hónapos időtartamot szokott jelenteni, de lehet az 3 hónaptól akár 9 hónapig terjedő időt is jelölhet. De például ugye ő rajta is ott van a Vénusz jele, amelyik ma lép a tettek mezejére, a Kosok havába, vagy a jegyébe. Még nem a Kosok havában vagyunk sajnos. De a Kos jegyébe most lépett be, mai nap, és hozza azt a lendületet, azt a tüzességet, azt a szenvedélyt, amit ez a jegy mutat, és az uralkodónő pedig képes uralni azt a jegyet, mert a Kosoknak a lapja tulajdonképpen az uralkodó, és az ő társa, párja az uralkodónő, aki viszont a Bika jegyén uralkodik, tehát a következőn. Úgyhogy most elindult a Vénusz, aztán folytatja útját hónap vége fele, átmegy az uralkodónőnek a jegyébe, tehát ez egy ilyen, nekem azt mutatja, hogy ez egy hosszabb folyamatot jelöl, ami viszont most indul el egy olyan szituációból, amit pillanatnyilag úgy éltek meg, hogy padlón vagytok. Úgy éltek meg, hogy minden rossz. Tehát, hogy semmi nem jön össze, ez is belétek rúg, az sem kedves hozzátok. Szóval egy olyan szituációban, amikor meg sem látjátok, ha véletlenül valaki jól szépen közeledne hozzátok, és talán ezt mutatják a lapok, hogy ebben történik nagyon nagy változás. Ez lehet a legnagyobb hozadéka ennek a mostani energia változásnak, hogy képesek lesztek meglátni a sok rossz után végre a fényt, a szépet és a jót, anyagiak terén is, és nem csak és itt nem a szerelemről beszélek, hanem ez kifejezetten az anyagi világra vonatkozóan, úgy, mint jövedelem, bevétel, munkahely, képesség, mert itt akár képességről is lehet szó, hogy az a tudásotok bővül, a készségetek bővül. Itt a kelyhek 10-esével jelezheti azt is, hogy volt egy vágyatok, hogy ti mivel szeretnétek foglalkozni, vagy mi az, amit meg szeretnétek tanulni. És például ebben az időszakban lehetőség adódik arra, hogy ezt megcsináljátok, pedig most elképzelni sem tudjátok, hogy hogyan adódhat. De ha megvan bennetek a hit, hogy ez megtörténhet veletek, akkor meg fog történni. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnéztétek, és akkor megyünk tovább, és megnézzük azt, hogy akik a egyes csoportot választották, szerelem, kapcsolatok terén, nekik mit hoz a következő bő egyhetes időszak. Hát majd megnézzük, amikor pontos fényszög kapcsolatba kerülnek, amikor összeadódnak az energiáik, ráadásul kedvező fényszögbe, harmonikus fényszögbe kerülnek, amikor összeadódnak a pozitív hatásaik. Most még csak érzékelik egymást, ez olyan, mint amikor az utca végén látod te is, vagy másik is indul, egy irányba mentek, ugyanaz a célotok, de még nagyon messze vagytok, csak éppen látótávolságba kerültetek. Na ez most körülbelül egy ilyen állapot, de az már jó, mert tudod, hogy nem egyedül indulsz neki, és amikor majd elérik azt a távot, ahonnan már olyan, mintha ketten tekernék azt a biciklit például, akkor az lesz a következő szint, és akkor újra megnézzük ezt, hogy akkor hogyan alakul. Tehát akkor most az a kérdés, hogy itt a szerelem terén jön-e új kapcsolat? Beindulnak-e végre
az érzelmi téren a dolgok, akik az egyes csoportot választották, annak a számára beindulnak-e a dolgok. Az egyes csoportot választók számára a szerelem, a kapcsolat, az érzések beindulnak-e végre? Én úgy látom, hogy igen, nagyon erősen azt mutatják a lapok, hogy beindulnak, mert úgy kijött ugye a kelyhek hercegnője, a császárnő, a kardok hercegnője, a korongok lovagja és a hatalom lapja. Hát a kelyhek hercegnője, ugye ő az érzelmek hercegnője, ő az érzelmek nek a lapja. Nem azt mondja, hogy ilyen mindjárt királyként jön, hanem valaki érkezik. Lehetséges, hogy kicsit fiatalabb tőled, de lehetséges, hogy csak érzelmileg éretlenebb. Valaki lesz az, aki betoppan az életedbe, viszont te megélheted mellette a császárnői minőséget. Te lehetsz az a nagybetűs nő, aki ennek a személynek akire mindig is vágyott. Tehát az a nő lehetsz az ő számára, akire ő vágyott. És te megélheted. Tehát átélheted azt, amikor azt az érzést, hogy téged valaki szépnek lát, okosnak, kívánatosnak, szóval minden olyannak, amit eddig mondjuk nem tapasztaltál meg, vagy hát nagyon keveset kaptál eddig belőle. A kardok hercegnője pedig azt mutatja meg, akinek te magadat eddig képzelted, tehát amiről beszélek, hogy te logikusan nem gondoltál magadra így soha, mint ahogy ez a kelyhek hercegnője minőségű személy rád tekint, te olyan kishitűen, ehhez képest mindenképpen kishitűen gondoltál eddig magadra, de valahogy most megéled ezt a dámát. Ha férfi vagy, akkor is, tehát azt a magasabb minőségű valakit, akit úgy beléd lát ez a személy. És itt a következő lap arról beszél, hogy ne azt várt, hogy ilyen nagy sebbellobbal érkezik meg hozzád, mert lehetséges, hogy nagyon kimérten jön, nagyon lassan. Sőt, az is lehet, hogy első pillanatban észre sem veszed. Egyszerűen csak az is lehet, hogy találkozol valakivel, nem biztos, hogy ilyen téren, hogy rögtön párkapcsolatnak indul a dolog, mert lehet, hogy ottan toporogtok még egy darabig, viszont el fog indulni, vagy elindulhat pontosabban az érzelmi útra is. Itt azt mutatják, hogy lehetséges, hogy tehát valami más, nem párkapcsolatnak indul, hanem valami más téren jön ez az ismeretség. Lehet, hogy egy régi dolognak a felszámolása, vagy egy régi dolognak a megújításával kapcsolatosan lesz ez a találkozás, vagy valósul meg ez a találkozás, ahol te mondjuk brillírozhatsz, ahol te megmutathatod a császárnői minőséged, azt, aki majd ezt az egész projektet úgymond ki fogja hozni valami nagy dologgá, és ezáltal nő majd valami nagyjá ez az egész, és lehet, hogy pont ez lesz az, ami téged az ő szemében így császárnővé minősít. És lehet, hogy ez lesz az a momentum az ő veled kapcsolatos megélésében, ami az a kicsi bekattanás, hogy hú, hát ő meg aztán kicsoda, hogy eddig nem találtam rá.
Szóval, hogy ennyike kell néha ahhoz, hogy elinduljon egy kapcsolat, és én itt határozottan egy ilyet érzek, hogy beszélgettek egy projektről, egy tervről, és ennek kapcsán lesz ez a valaki, aki megérzi benned ezt a minőséget, hogy ő a mindennek is a teteje a másik személynek. Úgyhogy egészen úgy tűnik nekem, hogy ez a következő időszak hoz egy új kapcsolatot neked, amiből nagyon-nagyon szép, jó dolog jöhet. Hát remélem, hogy így lesz. Köszönöm szépen, hogyha megnézted. Köszönöm, hogyha megírod, hogy tetszett, hogy éled meg. Köszönöm, ha tetszik és lájkolod, és ha nem iratkoztál még fel, akkor kérlek, iratkozzál fel, és ha gondolod, akkor egyénileg kivetésre is kereshetsz, mind kártyába, mind a párkapcsolati összeillőségből, asztrológiából is. Elérhetőség a leírásban találod. Köszönöm, sziasztok, 1-es csoportot választunk, és akkor megnézzük, hogy akik a 2-es csoportot választották, vagy választják, náluk párkapcsolat terén mit mutatnak a lapok. Sziasztok! Lássuk, hogy nálatok jön-e új kapcsolat ebben a nagy új lendületben. Lesz-e új személy, mutatkozik-e párkapcsolat terén valami szuper jó változás, mint ahogyan a jelenlegi állások mutatják, tehát a 2-es csoport számára megnézzük, hogy mit mutatnak a lapok. Mi érkezik a következő bő 1 hetes időszakban, amikor is, hát jó dolgok jönnek, na. Szóval érmék apródjával, Holdal, érmék királynője, kardok 8-as és a kardok királynőjével azt mutatják, hogy érdekes mód itt is, akárcsak a másik csoportban, itt is arról lehet szó, hogy olyan személy léphet az életetekbe, aki nem biztos, hogy első ránézésre a bon vivant lesz. Tehát nem lesz az a személy, aki ilyen érzelmileg lerohanós, sőt, lehetséges, hogy érzelmileg kicsit fiatalabb, mint te vagy. Az is lehetséges, hogy korban is fiatalabb, de mindenképpen lesz egy különlegessége, mégpedig az, hogy nem egy könnyen kiismerhető, nem egy könnyen mutatja meg magát, hogy ő micsoda, de úgy ránézésre ilyen aranyos, kedves valakinek tűnik, így elsőre, és titkolózósnak, így mondanám inkább. Míg te az egésznek a főszereplője, ennek az egész kirakásnak a főszereplője, megéled magadban azt a szituációt, hogy te képes vagy uralni az életed, a helyzeted, a környezetedét is, bár néha azért előfordul az, hogy nem úgy cselekszel, ahogyan azt szívedből gondolnád, mert a túlzott racionalitásod az időnként megakadályoz ebben, de ettől még te képes vagy uralni a saját életedet, és úgy gondolod, hogy a kapcsolati életedet is. Viszont azt gondolom, hogy ez a lehetőség, ami itt megmutatkozik majd a következő bő 1 hetes időszakban, az elég sok titkot hoz neked. Elég sok minden olyat tapasztalhatsz meg, amit korábban még nem.
nem találkoztál vele. Olyan élményeket, olyan érzéseket pengethet meg benned, amelyek hát távol állnak ettől a nagyon kiszámítható, két lábbal a földön állok, vagy a trónon ülök állapottól. Néha a bizonytalanságot is, és ez akár rémületet is hozhat nálad, ez is akár okozhat ilyen állapotot, hogy te megmakacsolod magad, és azt mondod, hogy nem, ez túl átláthatatlan nekem, ez nem logikus, ezzel én nem tudok mit kezdeni, ez nem olyan, amit én megszoktam, mert ez túlságosan titokzatos, túlságosan beláthatatlan, nem tudom, hol vezet, és akkor én itt ezt is nem is akarom. Viszont, amit én ezek alapján látok, az pontosan ez, hogy lehetséges, hogy ez a merev ragaszkodás, mert az érmék királynője azért nem csak ezt a tökéletesen uralja a világát, és beosztja az anyagiakat, és mindenkiről tud gondoskodni, szerepet jelenti, hanem ő jelenti a földhöz ragadtságot is. Aki túlzottan ragaszkodik a komfortzónájához, aki túlzottan ragaszkodik ahhoz, hogy én így szoktam meg, én ezt akarom, én nem akarok és nem is tudok változtatni ezen a dolgon, mert ez nekem így jó, mert szerintem ez így működik, én már 30 éve így csinálom, és ha ez valakinek nem tetszik, akkor ő nem hozzám való. Pedig, itt a holdalapja ezt jelenti, pedig ő valami olyat hoz neked, amit jó lenne, ha képes lennél befogadni, képes lennél megnyitni magadat ennek a egyenlőre rejtve lévő dolognak, mert téged tenne gazdagabb személyiségé, hogyha ezt megnyitnád magad ennek. És ezt gyakran tapasztalom is embereknél, hogy túlságosan úgy gondolják, hogy nekik megvan a kialakult személyiségük, és ők pontosan tudják, hogy nekik mire van szükségük. És esélyt sem adnak arra, hogy valójában átgondolják azt, amit esetleg az élet hoz nekik. És itt például, hogy ez a fiatalabb, vagy ez a másik személyiség, ez egy olyan lehetőséggel kínálná meg, amire ő bár tapasztalt, és sok mindent tudhat, és tud is a saját életéből, de eddig még nem gondolt, vagy tényleg eszébe sem jutott, vagy tényleg túlságosan távol áll attól, ahogy a nő élt, viszont úgy látszik, hogy mégis szüksége lenne erre. Függetlenül logikától, mindentől, ezt ilyen megérzés alapon mutatják a lapok, hogy az alapján lenne érdemes belefogni, és kvázi bekötött szemmel besétálni egy olyan terembe, ahol nem tudjuk, hogy mi vár ránk. Ez mondhatnánk, hogy lutri, de mivel itt rengeteg pozitív lap van, mert ezt az egyet leszámítva, amit inkább mint figyelmeztetést és mint legyőzendő akadályt látok, és nem mint sors, mint negatív bekövetkezmény, vagy negatív következményt. Ezért azt gondolom, hogy itt érdemes lehet, ha nektek ilyen jön a következő időszakban, akkor érdemes lehet itt megkockáztatni, és azt mondani, hogy jó, hát akkor lássuk, hogy mi van a függöny mögött, mi van ott elrejtve, mi van ott, amit még nem láttam, és egy nagyon jó tanács talán, hogy attól, hogy megnézed, hogy mi van ott, még nem kell ott maradnod. Mondhatod ott is, miután benéztél mögé, miután kipróbáltad, hogy mi van ott,
Mondhatod még utána is, hogy úristen, hát ezt én nem, hát ezt végképp nem, tehát ez így nagyon, de egy esélyt adhatsz neki. Tehát itt leginkább azt látom ezekből a lapokból, hogy kapsz egy lehetőséget, amit nem látsz át elsőre, amit nem tudod logikusan kiszámolni, hogy mi és hol vezet, viszont célszerű lenne esélyt adva benézni a függöny mögé, megvárni, hogy hová fut, meddig fut ez a kocsi, és utána hozni meg a döntést, hogy jó, akkor köszönöm, nem kérem, vagy ó, de jó, kérem, köszönöm, igen. Szóval nektek egy ilyen időszak jöhet, de mint talán a másik csoportot is meghallgattátok, ott elmondtam, hogy körülbelül bő egy hét múlva lesz egy olyan időszak, amikor ez a két szerencse bolygó, a kis és nagy szerencse bolygója, ráadásul abból az egyik a szerelem bolygója is, kedvező fényszögkapcsolódásba érkezik, és onnantól kezdve úgy támogatni fogják egymást. Most még úgy látják egymást, most még úgy beindulnak, egy jó hét múlva már aztán robog náluk a szekér rendesen, és mindent odaraknak egymás mellé egy darabig, úgyhogy ezt a lendületet érdemes lenne kihasználni, legalábbis a lapok is erről beszélnek. Köszönöm, hogyha itt voltál, és megnézted. Ha egyénit szeretnél, vagy esetleg kapcsolatról, hogy mennyire illetek össze, arra vonatkozólag egy elemzést, akkor a leírásban megtalálhatod az elérhetőséget. Egyébként meg, ha megírod a véleményedet a kommentbe, azt is nagyon szívesen veszem, és ha lájkolsz, mert tetszett, akkor azt is hálásan köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!